Üdvözöllek a Dimenzió Kft. Bemutató videójában. A DEA Tools a DigitAudit program kiegészítője, amely az adatok biztonsági mentését és karbantartását teszi egyszerűvé és átláthatóvá. Ebben a videóban megismerheted, hogyan készíthetsz biztonsági mentést és hogyan tarthatod karban az adatbázisaidat néhány kattintással. A program indítása után a főmenübe jutunk, ahol meg kell adnunk a felhasználó nevet és a jelszót. A belépéshez ugyanazokat az adatokat használhatod, mint a DigitAudit rendszerben. Ha még nem hoztál létre saját felhasználót, használhatod az alapértelmezett Dimenzió felhasználó nevet és a Dimenzió jelszót. A bejelentkezés után elérhetővé válnak a program fő funkciói: a mentés, a törlés és az ellenőrzés. A rendszeres adatmentés az egyik legfontosabb biztonsági feladat. Nem csak a könyvvizsgálat lezárása után érdemes mentést végezni, hanem akár heti vagy havi rendszerességgel is, hiszen bármikor előfordulhat hardware-hiba, meghajtó meghibásodás vagy egy váratlan rendszerösszeomlás. A DEA Tools segítségével az adataink mindig biztonságban lehetnek, és néhány kattintással helyreállíthatók. Kattintsunk a mentés gombra. A megjelenő felület 3 fő részből áll. A felső információs blokk mutatja az aktuális gépkódot és az adatbázis elérési útját. A középső részben található a cégek listája, míg az alsó sávban adhatjuk meg a mentés célját és formátumát. A szűrők segítségével gyorsan meghatározhatjuk, mely cégeket szeretnénk menteni. Szűrhetünk év, cégnév, csoport vagy iktatókód alapján, és egyszerre akár több cég is kijelölhető. Ha az összes a szűrésben megjelenő céget menteni szeretnénk, használjuk a Mindent kijelöl gombot vagy a Ctrl+A billentyű kombinációt. Javasoljuk az állományok évenkénti mentését külön könyvtárakba rendezve. Ebben a videóban az összes cég 2014-es évi mentését fogom példaként bemutatni. Ehhez most az évtől és évig mezőben is a 2014-es évet választom ki, majd a megjelenő listában a Mindent kijelöl gombbal kijelölöm az összes elemet. A mentés helye lehet helyi könyvtár, de sokkal biztonságosabb megoldás az Auditarchívum felhőszolgáltatás használata. A helyi mentések gyakran külső merevlemezen vagy hálózati meghajtón tárolódnak, amelyek egy meghibásodás, áramszünet vagy vírusfertőzés miatt könnyen elveszhetnek. Az Auditarchívumban ezzel szemben a mentések biztonságos, felügyelt környezetben kerülnek tárolásra. Így a hardware hiba, adatlopás vagy meghajtósérülés sem veszélyezteti az adatainkat. Ezért most a céltípusánál az Auditarchívum szolgáltatást választom. Megadom a szolgáltatáshoz tartozó felhasználónevet és jelszót, majd rákattintok a célkönyvtár kiválasztására szolgáló ikonra. A megjelenő ablakban kiválaszthatjuk, hogy mentéseinket mely könyvtárba szeretnénk elhelyezni. Ha még nincs erre külön mappánk, az új mappa gombbal hozhatunk létre egyet. Én most létrehozok egy 2014 nevű mappát, amibe az összes cégem 2014-es évének mentése kerül majd. Végül a Választ gombbal kijelölöm ezt a mappát, és láthatjuk, hogy a kiválasztott könyvtár megjelent a célkönyvtár mezőben. A DEA Tools kétféle mentési formátumot kínál. Az első a DA2 formátum, amely közvetlenül visszatölthető a DigitAudit programba, így ideális, ha rendszeres mentést szeretnénk készíteni. Ennek köszönhetően akár hardware meghibásodás, akár felhasználói figyelmetlenség miatt bármikor gyorsan helyreállíthatjuk belőle fájlainkat és folytathatjuk a munkát. Jelen videóban ez a mentési mód kerül bemutatásra. A másik lehetőség a zip önállóan kicsomagolható mentés. Ez a forma akkor hasznos, ha a cégévet a DigitAudit programon kívül szeretnénk megőrizni vagy átadni.
A mentés tartalmazza a DigitalAudit futtatókörnyezetét is, így külön telepítés nélkül önállóan indítható. Ha végeztünk a beállításokkal, nyomjuk meg a mentés gombot. A kijelölt cégek és évek mentése néhány perc alatt elkészül, a folyamatjelzőn pedig végigkövethetjük az állapotát. A sikeres mentésről a program visszajelzést ad. Miután bezártuk a mentés sikerességéről tájékoztató ablakot, dönthetünk, hogy visszalépünk a főmenübe, vagy folytatjuk a mentést egy újabb cégcsoport kiválasztásával. Én most gyorsan elmentem még a 2015-ös évet is, hogy lássuk, mennyire egyszerű több év mentése egymás után. Miután végeztünk minden menteni kívánt cégévvel, lépjünk vissza a főmenübe. Fontos megjegyezni, hogy most nem a DiaTools ellenőrzés funkcióját fogjuk használni, amely a zip formátumú mentések tartalmát vizsgálja, hanem az előző lépésben az auditarchívum felhőszolgáltatásba készített DA2 mentéseink elkészültét fogjuk ellenőrizni. Ehhez nyissunk meg egy böngészőt, és írjuk be az előfizetéskor kapott webcímet. Majd ugyanazokkal a belépési adatokkal jelentkezzünk be, amelyeket a mentés készítésekor is használtunk. Sikeres bejelentkezés után a mentés során kialakított könyvtárszerkezet jelenik meg. Én a videóban bemutatott 2014-es és 2015-ös éveken felül kimentettem az összes cégévet is, ami most látható a listában. Ha belépünk valamelyik könyvtárba, láthatjuk a DA2 fájlokat. Ezeket szükség esetén egyenként vagy akár többet kijelölve is letölthetjük a gépünkre, majd onnan visszatölthetjük a DigitalAudit programba. Zárjuk be a böngészőt, és térjünk vissza a DiaTools programhoz. A következő hasznos funkció a törlés lehetősége. A régebbi évek törlése segít felszabadítani a tárhelyet, és átláthatóbbá teszi a könyvvizsgálati adatokat. A törlés előtt azonban mindig győződjünk meg arról, hogy a kiválasztott évről már készült biztonsági mentés. A törlés gombra kattintva lépjünk be a funkcióba. A felület felépítése nagyon hasonlít a mentésnél már megszokott képernyőhöz. A felső sáv itt is a gép és adatbázis információkat tartalmazza, a középső részben pedig ugyanazt a cégévlistát és szűrési lehetőségeket találjuk, mint a mentésnél. Én most az utolsó 3 év kivételével törölni fogom a cégéveket, mivel ezekre a munkámhoz már nincs szükségem. Ehhez az évtől mezőben kiválasztom az első évszámot. Nálam ez 2014, majd az évig mezőben a 2022-es évet. Ezután a mindent kijelöl gombbal kijelölöm az összes elemet. Ha a kijelölés elkészült, a kijelölt cégévek törlése gombra kattintva indítom el a folyamatot. A törlés indításakor a program figyelmeztetést jelenít meg, amely egyértelműen jelzi, hogy ez a művelet véglegesen törli a kijelölt adatbázisokat és a hozzájuk tartozó dokumentumokat. Fontos tudni, hogy a törölt adatok nem állíthatók vissza. Ezért a törlés előtt mindig győződjünk meg arról, hogy rendelkezünk biztonsági mentéssel az érintett cégévekről. A művelet csak megerősítés után indul el, így véletlen törlésre nem kerülhet sor. A törlés indítása után a program biztonságosan eltávolítja a kiválasztott adatokat és felszabadítja a lemezterületet. Zárjuk be a DiaTools programot és indítsuk el a DigitalAuditot. A cégév választás menübe belépve láthatjuk, hogy a törlés sikeresen eltávolította a 2023-as év előtti adatokat. Ezzel megerősíthetjük, hogy a törlési folyamat rendben lezajlott. Zárjuk be az ablakot és lépjünk ki a DigitalAudit programból is. Ezután nyissuk meg a fájlkezelőt és keressük meg a DigitalAudit program könyvtárát. Ha belépünk a könyvvizsgálat mappába, majd azon belül egy tetszőleges cég mappájába, láthatjuk, hogy a 2023 előtti alkönyvtárak valóban törlésre kerültek. Ebben a videóban megnéztük, hogyan menthetjük el néhány egyszerű kattintással az adatainkat, és hogyan szabadíthatunk fel tárhelyet a feleslegessé vált évek törlésével.
Köszönöm, hogy végignézted ezt a rövid bemutatót. Ha tetszett, és szeretnél hasonló tartalmakat látni a jövőben, kérlek nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornánkra is. További információkat a Digitaudit programról a www.digitaudit.hu oldalon olvashatsz.